Üdvözlök mindenkit, a Stakiban, Smejkál Peti vagyok, és elérkeztünk a nyomtatott robotról szóló videószériánk utolsó részéhez, ahol az alkalmazásról lesz szó, illetőleg szó esik majd az integrálásról is, de kezdetben itt van velem Abai Kristóf fejlesztőmérnök. Beszéljünk arról, hogy mennyibe kerül egy ilyen robotkar, ha én szeretnék egyet nyomtatni magamnak. Pontos kalkulációkat nem végeztünk, és nagyon sok elem volt raktáron nekünk, emiatt egy teljesen konkrét számot nem tudok mondani. Nagyjából úgy lehet számolni, hogy maga a nyomtatás költsége, mivel van nyomtatunk, ezért az anyagköltség, az nagyjából egy olyan 30 000 forint körül lehet, talán egy picivel több. A mechanikai elemek, tehát a tengelyek, tengelykapcsolók, motorok, mindenféle gépészeti elem, az nagyjából 200 000 forint környékén mozog, és akkor ehhez jön még hozzá a vezérlőnek a költsége. De mivel egy csomó minden volt, az a lineáris számunk az például már adott volt, azt nem kellett megvásárolni, ezért mi olcsóbban meg tudtuk oldani az egészet, mint ha mindent meg kellett volna vásárolni. Én azt mondom, hogy egy olyan fél millió forint körül van a teteje. Tehát akkor mondhatjuk, hogy végül is pont a nyomtatás a legolcsóbb az egészben. Igen. Mesélj nekem kérlek arról pontosan, hogyan működik ez a robot, hogyan lehet ezt használni itt a smartphone-ban. Ezt a kérdést kicsit könnyen megválaszolni a vezérlő mellett, úgyhogy szerintem menjünk át, és akkor ott megmutatom. Nézzük meg! A rendszer alapvető működése az egész smartphone rendszer vezérlőjénél kezdődik. Ez a nagyon nagy kijelzővel ellátott számítógép, innen lehet irányítani az egész smartphone rendszert. Ez a vezérlő küld utasítást a robotnak, hogy mozduljon meg, vagy csináljon bármit. Ezt az üzenetet, ezt a vezérlő agy dolgozza fel, ez egy Arduino Mega, ami megkapja a számára értelmezhető üzenetet, szépen feldolgozza, és továbbítja a léptető motorvezérlő moduloknak. Ezek a driverek, ezek megkapják, hogy milyen irányba, hány lépést tegyenek meg, tehát hogy a motort hány lépésre mozgassák, milyen irányba, és utána szépen ezek a vezetékek jutnak el, ezeknek a kimeneti vezetékei jutnak el a robothoz, és ezáltal megtörténik a mozdulat. Itt látunk két nagyobb tápegységet, az egyik tápegység az a robotban található motorok meghajtásáért felel, ez a nagyobb tápegység pedig a lineáris számt mozgatja, és lehet látni, hogy a lineáris szám mozgatásához egy picit erősebb hardware-re van szükség. A léptető motor drivere, ami egy kicsit komplexebb driver már, mert egy encoderes léptető motor szolgáltatja a lineáris hajtást, ezért ehhez már egy lényegesen komolyabb eszközt használunk, ez látható itt a bal oldalon. És igazából ennyi a vezérlő, ebben a pici kis Arduino-ban van benne az összes okossága a robotnak. Szóval azt most már tudjuk, hogy hogyan működik a robot, hogy hogyan használja a vezérlő és az egész számítógépes rendszer hogyan működteti, de ugye már integrálni is kellett a Smart Factory-ba. Erről kérdezem Belék Rihárd kutatómérnököt, hogy mégis hogyan működik az integráció, mit jelent ez egyáltalán, és hogy találja meg helyét ebben a rendszerben a robotnak. Alapvetően a Smart Factory egy heterogén, tehát nagyon változatos rendszervezérlés technikai szempontból. Több egysége PLC-vel, tehát ilyen programozható logikai vezérlővel működik, vagy mikrokontrollerrel, vagy mondjuk a robotok robotvezérlővel. És ahhoz, hogy ezt gyártórendszerként egységesen tudjon működni, főleg a kiberfizikai gyártórendszerek koncepciójában szükség volt ezeket egy egységes webes platformra összehozni, lehetőség szerint úgy, hogy az egyes funkcionalitásokat, tehát például paletta kivétel vagy fúrás, tehát ilyen nagyon elemi műveleteket kiszervezzünk hívható függvényekként, mint programozásban ez egy elég bevált technológia, de a gyártás világába ez szépen lassan kerül be. És hát ebbe a koncepcióba és ilyen integrálási környezetbe volt szükség beilleszteni ezt az új kiszolgáló robotot. Ennek ugye a funkciója az, hogy ilyen apró munkadarabokat pakol a magas raktár és a szállító robotok, vagy a mögöttem látható kollaboratív robot között. Tehát lényegében neki a felvétel és letétel volt. Ezeket támogatja az alacsony szintű mikrokontroller alapú programozása, ami egy soros porton keresztül
csatlakozik a központi számítógépbe, és ott ilyen aszinkron szöveg alapú kommunikációval tudja megvalósítani a kapcsolatot a magas vagy központi vezérlő és a alacsony robotvezérlő között. Akit egyébként érdekel még a robotkar és az ezzel kapcsolatos eredmények, egy nem sokára publikálásra kerülő cikkben olvashat majd róla, akár a staki.hu is.